az az összeg, amivel játszott mindig. Akkor $100, hogyha ez 100. volt. Igen. Bármikor, amikor szeretnéd, mondd azt, hogy állj. Állj. Ezt a lapot félretesszük neked. Jó. Ugye mondtam, hogy volt egy szerencsés zsetonja. Magad felé, hát értelemszerűen, és csak tedd oda le. Jó, és ez is egy szabad választás volt, tényleg nem érzed, hogy befolyásolva voltál. Amikor úgy érzed valamiért, hogy te ott szeretnél megállni, akkor ott állj meg. Mondhatjuk azt, hogy itt szabad döntéseket hoztál? Igen. Végig. Ez elképesztő. Ez hihetetlen. Nem tudnál erre? Nem semmi.